Sziasztok, Martin vagyok, és ez egy ilyen, nem tudom milyen videó. Felkapcsolom a villat. Jó. És hát a címéből tudni fogjátok, hogy milyen. Az a világosabb, oké. Kicsi is. Na, itt van ez a kínai szar, ami kint van a ami suliba kaptuk. 2 vagy talán 3 vagy 1 hónapja kaptuk ezt, a szart. Amúgy ez marha értelmes, mert újsághoz kapunk ilyen viszámbaszom szarokat. Nézzétek már meg, és így random osztogatják. Akár fiú vagy akár lány, rózsaszint kapsz, ez kész van. Van olyan lány, aki kéket kapott, vagy pirosat, vagy nem tudom, zöldet. Hát nekem kellett a rózsaszint kifogni, most ez tök mindegy. És ez a kis szar, hogyha hozzábaszod a földhöz, mondom, hozzábaszod a földhöz, mindjárt megvan. Kurva. Ez világítania kellene. Baszkodom az asztalhoz. Jó reggelt! Hát úgy látszik meghalt. Na bazd meg. Na. Világítani kéne. Na. Ez egy ilyen jó szar. Na. Ez a jó. Na. Ez semmi, amit most kaptunk ebben a hónapban. Hát, ember. Ez mi a fos? Az ujjadra ráhúzod, nem megy rá. Hát, bazd. Ez mi? És bele van ide vés, vagy Kína. Na, ez mi a rák? Hát, hogyha valaki tudja, azért is írja már a kommentbe, ez valami új báb, mert ez rohadtul nem hasonlít arra is hasonlít, de ez mire lehet felhasználni? Hát, basszus. Baszkodjam a földhöz, ezt jó van? Itt van 10 forint. Na. Lehet látni benne. Itt van. Merre van a webkamera? 5, és itt van még egy 5-ös. Ez kicsit hangos volt. Na. De ennek most mi a értelme, hogy ilyen kínai szarokat kapunk? Hát ez mire jó? Jó, ez egy jó, amit földhöz lehet baszni. De ehhez mire jó? Nem jó semmire. Akárhogy hozzábaszom valamihez túléli. De az mi? Ez körülbelül olyan hülyeség, mint a Call of Duty Modern Warfare 2-ben a golyóálló focilabda. Jó vagyok! Csak leestem a székről. Na, és itt van még egy kínai szar. Hú. Ez mi a rákra jó? Tudom, hozzátopod a falhoz, de mire jó ez? Hát lejön róla ez a ragadós szar is, lábairól, nem fog, össze-vissza állnak a lábai, nem tapadnak sehol, most tapad, ez inkább ilyen szarbombóc. Lábon kis szar van. Most le is műtöttem. Leműteni könnyen lehet, de vissza meg nem. Jaj már. Amúgy elég ritkán volt videó. Ennek az oka, hogy nem akartam videót csinálni a mamám, mert ott
Van ugye a saját gépem, a laptop, az meg olyan szar. Szóval lesznek videók, most megpróbálom bepótolni, közben itt a háttérben megy a Dirtnek a zenéje, nem halkítottam le a tévét, azóta be van kapcsolva a Dirt. Szerintem felveszek egy harmadik részt mindjárt. De ez most... Na most, összegezzük. Hova dobtam ezt a kínai post? Ez mögött. Na. Összegezzük. Ez mi a... Bele van írva, hogy Kína. Na. Egy ilyen kis piszánbaszom hülyeség. És ez mi? Ez mi? Azt mondjátok meg, mert ezt tényleg nem tudom. Na. Ezt már tudom. Ott, hogyha olyan sorrendbe raknánk őket, hogy értelmes és sorrend, na akkor ez lenne az első. Ezek meg utolsóak se lehetnek, mert ezek olyan hülyeségek. Mert ennek legalább van valami értelme. Hozzábaszhatod a falhoz. Ó, most világított a köcsög. Ó. Ó. Hülye. Leszorul a lábamhoz. Hát meg akar halni? Na jó van. Mindegy. Meg felveszek egy Dirtöt. Ennek a videónak itt a vége. Sziasztok! Akkor sziasztok!